Mínusz második nap, Hegyalja Fesztivál, megint itt vagyunk, két gyönyörűen szép lányzóval. Sikerült őket megfognunk. Igen, az éjszaka elég hosszú volt, elég alászettük, de most már így jobban érezzük magunkat a lánycsokorban. Köszönjük nekik. Köszönjük nekik. Sziasztok! Hello! A munkának vége, kijössz a gyárból egy vodkától. Erős vagy és bátor, egy részeg fazon, a kezed után nyúl. Nem tudod miért, jól belerúgsz, nesze elfogyott a türelem. Ma érkeztetek? És milyen lenne a víz? Mit gondoltok? Milyen lesz? Ha majd mindjárt beugrok, és ha nem kapok szép görcsöt, akkor jó. Nem idegen, mint a tenger. Azt neked mi van? Mi ez? Már megint engem találtak, ma basszáltam, hogy tavaly is engem interjú voltak. Mondjad, mi megmondjuk. Elmondjuk neked. Van cigitek? Nem tarhálja meg, kedves emberek itt. Ja, kedves emberek vagytok tényleg. Ja. Vidd el a mikrofont a pofájában, mert azt is ellopja. Ő Rotyi, vigyázzál, buzi. Ő meg bunka. Nem, csak szeret. Ő meg Móriczka. Frici. Nagyon várjuk Hegyalját újból. Szia, nagyon várjuk Hegyalját. Le is sátoroztunk ma hétfőn, mikor már 100 millió ember itt volt, előttünk is, hál' Istennek, mert jó lesz a fesztivál, így a 10. Viszont lepakoltunk egy kis helyre. És a biztonságiak jöttek, hogy nem jogszerű. És ti mikor jöttetek le? Mi ma. A zenekarok viszont nagyon jók lesznek. Miért nem oldják úgy, hogy normálisan basszanak? Ti is ott lesztek, tudom. Várjál, melyik zenekarra jöttetek egyébként? Melyik érdekeltetek a legjobban? Van jó néhány, de nagyon szeretjük a Skafit, a Skafunders, Debrecenből, Pazó, Budapest meg mindenhonnan. Mi szeretünk még? Airy Mafia, ők is szintén mindenhonnan. És melyik zenekar miatt vagytok a legizgatottabbak? Hát Tankcsapda 20. Csak régi számokat játszanak, ugye? Így van, ez lesz, és pont az évünkkel, mert az újabbak azok szarok. Tankcsapda számot tudtok énekelni esetleg is spontán? Simába! Veszek neked egy könyvet, itt leírom. Hogy egy percet nekem az életedből. Elmondjam, hogy elénekeljem, hogy tudd, hogy éred, hogy elhidd nekem, hogy neked szól a gitár, neked török a dal, neked gyúlnak a fények, és csak neked írom a dal. Neked írom a dal. Nagyon világos a lámpátok.